Na kérem szépen, Orsóvölgye vendégház, 2024. augusztus, mit tudom, 4-a. Motoros kalandtúra. Hajrá! Keresd az óvodát! És akkor tudod a hegyek fölött, hogyha belmegyünk, akkor lejövünk a dombkötőről, és oda elmegyünk arra, lesz egy templom mellett egy keresztet. Egy, aki mindent visz. Nem leszek itt este, úgyhogy rájössz. Mi ez, hogy? A tűzcsapnál védj egy fürdőt, ahol állj ott a diszkont felé. Az még szerintem korai lesz. Na most akkor merre? Sziasztok! Fürdőút. Mert arra nem tudunk menni sem erre. Ezüst sejkő horgásztó, ez nem az. Ezüst fenyő. Jó, ha menjünk tovább, aztán akkor jegyezzük. Milyen biztonsági rendszer üzemeltetését vállalják a tábla szerint? Jó, hát ott volt egy csomó ezüstfenyő. Magyar faluprogram. VBS térfigyelő rendszert üzemeltetünk. Pedig annak itt kell lenni Göncen. Pincével szemben napelem. Szerintem Márti megszámolja, mi meg menjünk vissza, aztán nézzünk körül még egyszer a faluba. Most férek, baze! Mindegyiknek háza neve és közte megyünk el. Ez valami tököm tudja, valamilyen óvodaféle. Műszaki áruház, rendezvény. Műszaki áruház meg rendezvényház. Jó, honcos. Molnár gyümölcs. Ha a Molnár nem lisztet őről, jó felé jársz. Ez az egy út megy dél-délnyugat felé, térképen megnéztük. Hogy hívják az édes pasit? Hát vagy Gábort, vagy Attilát kell keresnünk. Jegyezzük! Hangulat kocsma vagy micsoda? Hangulat söröző. Megnézzük a többit is! Mert sajnos nem sorba van az itiner. Hajca! Hajca, hújca! Lesz vigasz, itt van. Jöhet az édes pasi!
Hát nem tudom, hogy mi volt kiírva a táblán, mert ugye ott volt a 3-as nagy mit tudom én minél, hogy ez az, vagy még 200 méter, vagy nézd meg! Megzavarunk mindenkit, összezavarjuk az ellenfelet. 10. Akkor az édes pasi a 12 az megvan, ha megvan az íze a szerelem felé fordulj, utána a freskós hivatalnál jó felé jársz. Na ez most egy oldalon van, de jó. Én látom, hogy ők is itt vannak. Most jön a 3 felé fordultunk, melyik jön? A szerelem íze felé fordul. Ha megvan a szerelem íze. Mindenhol a motorosok az útszélén, akik gondolkoznak, törik a fejüket. Most nincs semmi jegyzetelős, ugye? Arra. Hát ha lesz egy 62-20 is. Még egyelőre ezt a 62-20-at keresem. Mert még olyat se láttunk. Na, itt van egy páros, úgyhogy elméletileg nem csak mi jöttünk rossz fele, ha rossz fele jöttünk. Freskó hivatal. Aha, az melyik volt? 14. Akkor most jön a 62-20. Hát ott mindenre készültünk. A nagy távolságból kell leolvasni valamit, akár az 4 km is lehet. Szeretem az erdélyi utakat, csak a minőségüket nem nagyon. Ez ilyen varadéros útszakasz. Ez pont egy olyan út, hogyha nem tudod, hogy jó helyen vagy-e. Jöjjek be melléd, úgy gondolod? Akkor majd most lesz még csak a 62 út. Mondtam, hogy tudja, látod? Nem véletlenül a csapattársunk, nem véletlen. Azt nem mondták, hogy el is fog fogyni az út. Menjetek! Csak ne poroljál, bakker. Miért kell porolni, basszus? Ez, Róti.
Neked véged van. Ott sincs semmi. Ott sincs semmi. Isten hozta 3 után. Hát nem az Isten hozott, hanem az a szarút. Ott volt a trafon, nem? Nem ott volt a szám? Amikor a trükkös bal után egy emlékműves jobb jön, az neked jó. 17-es, milyen csalódott kijelentés van a bal oldalon? Ott van? Oké, akkor megvan ez is. Lehet, hogy csak mi gondoljuk túl itt a dolgokat, és mindenki megy, mint a marha. Vagy eltalál, vagy nem. Akkor ez is lehet, hogy még 3 faluval odébb lesz. Na. Jó, hogy nem ilyen zúzott köves utók van. Bízunk a szerencsében. Tükrös, nem tükrös! Nézd már meg! Hát az benne a trükk, hogy tükrös. Menjünk. Ha lesz utána egy jobbos, ahol van valami emlékművünk, akkor ott az emlékmű. Azaz! Meg vagyunk! Hát azt kérdezem, milyen csalódott kifejezések vannak. A jó édesanyját, vagy valami. Ennyi bejnye. Vártalak. Ha? Vannak hangzik. Most az, hogy ott hagytunk nektek egy üveg bort, mert hozzánk nem fért, de milyen színű? Coffee, termelői bor, kis vendég, vinotéka, tokai borok, Hubertus borozó, étterem borozó, most se tudja. Itt is vannak valami hordófélék, világörökségi pincészet, termelői bor, bor, termelői bor, termelői bor. Itt az üvege. Tokai. Mi van ráírva? Az sárga színű az üveg? Jó. Irány Miskolc!
Mi dagad? Mi dagad? Lehet, hogy valami pékség lesz. Perlit duzzasztó üzem. Olasz liszka. Sziasztok! Na, akkor a perlit duzzasztó az megvan. Akkor perlitet majd beírjuk a 20-ra. 21, arra fordulj arccal, amerre van savanyú. 22-es, tartsd a drogot bal oldalon. Hát maximum valami savanyító üzem, vagy nem tudom, mit tudok elképzelni. Semmi. Na, menjünk. Azt meglátjuk. Savanyú. Keresünk valamit, ami savanyú. Akár bármi is lehet. Savanyú a szőlő. Hát arccal arra fordulj, amerre savanyú. Volt valami szőlőbirtok, vagy mi a szar? Hát azt szokták mondani, hogy savanyú a szőlő. Savanyú a szőlő? Nem tudom. Ez is megfordul. Lehet ezt kéne megnézni vissza, hogy ez mi volt itt. Lehet, hogy arra kéne menni, Tokai szőlőbirtok felé. Ezt kéne megnézni itt, hogy itt elmegyünk valamerre, akkor itt van-e valami szőlőféle, vagy itt kell elmennünk Tokaj fele, vagy a következőnél. De messze nem menjél. Ha nem lát semmi savanyút itt 1 kilométeren belül, akkor vissza. Jó, aztán megyünk tovább. Milyen hosszú a híd? 2 kilométer? Nem láttam semmit kiírva rajta. Kis híd! Azt mondja, a fémfeldolgozó üzem szakképzett kollégáinak fenntartott bolt felé. Ez valami vaskereskedés. Tímáron vagyunk, akkor Márti, jártatok. Jön egy egész csapat mögöttünk. Aha. 4-en.
Figyel valaki? Ott van egy kutya a ház falán. Gábor, koncentrálj! Senki nem akar megelőzni minket a motorosok közül, nem értem. Itt van-e? A számadó juhász. Kifigyel a ház falán. A juhász. És akkor most jön az, hogy ahol Jancsi lopja a napot. Itt van-e? Ja. Fő, bakker. Hogy hívják a települést, igazából fene tudja, mert akárhol lehet. Na ez jó. Ez jó. Ott van Rákóczi.